Kostos. Rendezzük le. Balandok. Fogd meg, golyó. Fogd meg. Nekem kemény. Én hatom a szükség. Nekem kemény. Te is. Vegyes mászi golyó. Ennyi. Bizonyát van, add ide. Olasz vagy, hoppá! És itt a bunyó. Hoppá! Megyünk a lépcső felé. Követjük a hírattát, fuktestvére. De te bír. Na, még a CBA is nyitva van, gyerekek. Nem sokan. Tényleg be mindig egy semléért. Bungyikám fut! Bungyi! Azaz Bungyi, fussál! Fussál a puktestvér után! Puktestvér! Menekülni akar! Az én motorommal. Milyen lesz a körülbelül? Hagyjál. Tisztán voltam volna a gyerekeket. Járjon, ne tudjuk korányozni. Ez nem is jelös. Vegyál még a bevét! Kapkodok. Maga majd menjen innen. Mi van benne? Beri! Legalább a kameráját, bassz meg! Mi ott a rendőr? Filmet forgatunk! Nem kell itt variálni. Nem kell ide rendőrség. Sündössége mehet. Motor amúgy.